Csodálatos májusi reggelt kívánok nektek! Innen jelentkezem a méltán híres Túria Parkból, Valenciából, és mögöttem már nagyon szépen látszódnak a művészetek városának egyes épületei. Nem véletlenül kezdtem itt a városi sétánkat és a kalandunkat, de előtte engedjétek meg, hogy egy pár szót mondjak nektek. Ugye ez olyan szempontból rendhagyó városi kalandozás lesz, hogy én nem csak turista vagyok itt, hanem most már több mint másfél éve itt is élünk. Úgyhogy több, illetve remélem több benfentes infóval tudjuk majd bővíteni a kalandozásunkat, és akkor gyertek, kezdjük is itt szerintem a csodálatos Túria Parkba. Igazából nagyon szeretem ezt a helyet, mert hogy nem csak sétára használják az emberek ezt a több mint 9 kilométer hosszú parkot, hanem futásra, biciklizésre rengetegen sportolnak egyébként Valenciába. De hát nem csoda, hiszen hogyha ilyen környezet van rá, akkor azért azt gondolom, hogy ez mindenképpen csak dob rajtunk. Csodálatos épületek, futurisztikus, abszolút modern, elképesztő, amit itt összehoztak. Ugye lassan évfordulója lesz az épületeknek, méghozzá 20 éves. 2005-ben adták át az utolsó épületrészt. Egyébként 5 épületrészből áll a művészetek városa itt Valenciában. Közben egyébként mutatom nektek a csodálatos Túria Park egyes részeit, és a békaszerenádot hozzá. Több épületrész között. Igen, hosszú sétát lehet tenni egyébként. Csodálatos, most itt a múzeum mellett sétálok be a középső térre, szemben látható a Hemisferig, ugye az előbb említett mozival, ott hátrébb pedig ugye a csodálatos operaház épületét lehet látni, és fent pedig ugye a pálmakertet, ahol egyébként rengeteg papagáj is él. Szóval csodálatos egy épületkomplexum. 96-ban kezdték el egyébként az építést, és szépen sorba adták át az épületeket. Az utolsó, amit átadtak 2005-ben, az az operaház épülete volt. Ennek nyilván az az oka, hogy ide azért nagyon komoly technikát kellett alkalmazni, hogy az akusztika a lehető legjobb legyen, és ez szerintem sikerült is nekik. Baloldali részen látható az oceanográfia, ami egyébként Európa legnagyobb vizes akváriuma, brutál mennyiségű vízzel és csodálatos állatvilággal. Több mint 500 féle halfaj és vízi állatfaj él egyébként most itt ebben a nagy akváriumban. Mellette pedig ugye hát a művészetek városa épületrészei. Itt van ugye most jelenleg a Tudományos Múzeum, elképesztő, nagyon érdemes bemenni egyébként, ez nagyjából 2 órát el lehet benne tölteni. Itt van a Hemisferik, ebbe elképesztően jó mozi műsorokat tudunk megnézni. Ugye nem sima mozi műsort, hanem 4D-ben lehet megnézni különböző tudományos, fantasztikus műsorokat az állatvilágról, a vízivilágról. Tényleg érdemes ide is beülni, 50 percesek az előadások, ha van időtök rá, akkor menjetek. Ugye ez a felső rész, ezt majd megmutatom nektek, ez a pálmakert, gyönyörű nagyon. Azt tartja a mondás, hogy ide ültették be azokat a pálmafákat és növényeket, amiket ki kellett szedni akkor, amikor építették ezt a gyönyörű művészetek városát. És ugye ez az épületrész pedig a csodálatos operaház, amiről most jelenleg azt kell tudni, hogy Európa legmagasabb operaháza, és brutál, hogy milyen technikát alkalmaztak hozzá, erről még majd később mindenképp fogunk beszélni. És ugye itt található az agóra, ugye ezt a helyiek egyébként teknősbékának szokták hívni, tehát így jön össze az 1, 2, 3, 4 és 5 épületrészből álló elképesztő teljesítménnyel létrehozott művészetek városa, ami egyébként a csodálatos Túria Park mellett terül el. Minden nagyon profin van itt megcsinálva, hogyha beálltok az ajtó egyik végébe, ami ugye ott látható, na hova mutassak, oda mutatok, igen, tökéletes. A másik oltok pedig a másik végébe a bejáratnak, és halkan suttogtok egymásnak, olyan király az akusztika, hogy hallani fogjátok egymás hangját, ami szerintem döbbenet és nagyon jó móka. Úgyhogy ezt mindenképp próbáljátok ki, ha már itt jártok, és hát természetesen a Valencia feliratot is. Ha láttok bármilyen fotón vagy videón ezt a feliratot, akkor fogjátok tudni, hogy ez itt készült. Úgyhogy szerintem ugyan egy kicsit klisé, de ki kell használni ezt is, úgyhogy készítsetek majd magatokról itt egy felvételt. Hozzáteszem egyébként még, hogy szerintem ide érdemes ellátogatni napsütésben, és mindenképp vissza kell jönnötök este is, mert olyan elképesztően jól meg van csinálva a fénytechnika is, a kivilágítása ennek a helynek, ami abszolút méltó ahhoz,
hogy mit is világítanak ki. És lassan most már áttérünk egyébként az operaházhoz. Ott látható. Elképesztő, hogy mit hoztak itt össze egyébként. Azon túl, hogy 75 méter magas, és ezzel Valencia, hát nem Valencia, elnézést, Valencia jó, hogy, tehát nem Valencia, hanem Európa legmagasabb operaháza lett. Olyan technikai megoldásokkal kellett dolgozni, mint például a 4 koncertteremből 3 favoritású, egy pedig kerámia. És ugye a kerámiának sokkal nehezebb megoldani az akusztikai kérdéseit, ezért egy amerikai céggel együtt álmodták meg, hogy tökéletesítsék, és az akusztika az prima legyen. Így aztán valóban kerámia borítja a nagy koncerttermet, a többi pedig fa, és ezért is 2005-ben adták át, mert hogy azért kellett egy kis idő, amíg ezt technikailag is megoldják, meg kivitelezik. Úgyhogy ha szeretnétek bemenni, mert hogy van tárlatvezetés, több mint 10 euró az ára egyébként, de talán megéri megnézni ezt, akkor ez egy 1 órás vezetett túrában meg tudjátok tenni. Mi most pedig sétálunk tovább, és bemutatom a többi részét is. Nem alapvetően ez a hely mindig nagyon tele van. Ugye most május közepe van, ami azért már erősen szezon ellenben. Alig múlt 9:30, ami ugye azt jelenti, hogy a turisták nem szívesen kelnek ilyenkor korán nyilván, hiszen végre aludhatnak, a spanyolok meg amúgy sem kelnek korán, ők mindig érzik, hogy aludhatnak. Úgyhogy azért arra fel kell készülnetek majd, ha ide látogattok, hogy társaságotok az lesz bőven. De ne aggódjatok, szerintem kellően nagy az a terület arra, hogy mindenki elférjen. Úgyhogy érdemes délelőttre időzíteni, mikor még majdnem beültök meg a napon. Van a Hemisferik épülete. Elképesztő, szerintem nagyon komoly technikai újítások vannak lépten nyomon itt. Ugye ott pedig a múzeum látható. Van a hátsó kis cuki-pupos épületben, amit ugye Teknősbékának szoktak hívni. Ott egyébként színházba tudtok menni. Nem olyan rég például a Rómeó és Júliát adták, illetve van az aljában még egy múzeum, meg egy nagyon jó kávézó is. A múzeumban mindig éppen aktuálisan valamelyik világkiállítás bújik meg, úgyhogy érdemes mindig csekkolni, amikor jöttök, hogy éppen melyiket tudjátok megnézni, hogyha olyan típusok vagytok, akik inkább múzeumba járnak. Részletek városán sétára most ennyi fért bele. Remélem, hogy kedvet kaptatok ahhoz, hogy ellátogassatok ebbe a gyönyörű városba. Ugye én pont ezt imádom nagyon Valenciában, hogy elképesztően jól ötvözi a tradicionális dolgokat, a modernnel. Most csak nézzük meg az építészetet, tehát, hogy majd 10 év alatt felhúztak ide egy ilyen brutál komplexumot. Egyébként azt kevesen tudják, hogy ez mire készült, hasonló módon a világkiállításra, mint ahogy az Eiffel-torony is. És ugyanakkor pedig ott van a belváros, az óvárosi rész, ami hát a katedrális a 13. században kezdett el épülni, szóval imádom, hogy megfelelően tudják őrizni a tradíciót úgy, hogy közben azért nyitnak a jövő felé, és szerintem ez lenne most az ideális gondolkodás egyébként. Úgyhogy én piszok jól érzem magam itt, nagyon imádom ezt a várost. Ha pedig ti úgy döntöttek, hogy ezt szeretnétek élőben is megnézni, és szükségetek van egy jó kis segítőre, aki fogja a kezeteket és végig sétál veletek mindenhol, és beavat titeket a rejtelmekbe, akkor pedig keresetek bátran, nézzétek meg a többi videómat is, és addig is legyetek jók, és utazzatok sokat. Sziasztok!